Mi a violák! Átokrátottjuk belétek országomban, legyetek mind békák! Capitulatus annulanus! Ne haragudjatok, hogy az előbb át akartak titeket változtatni békává. Semmi gond. Gyere, csatlakozz hozzánk! Szívesen! Üdvözlünk a 128-as számú Bézavos Kázmér cselekvés csapat violalősében. Én Bogi vagyok. Én Zsófi vagyok. Én Hanyi vagyok. Én meg Berta. Én pedig Bea vagyok.